Here we have the chapel interior. It is suitable for 119 persons. At dawn, at sunset, at noon. Basic commodities of the world today, and it had its humble beginnings in a little town nestled between the green hills of Pennsylvania. László, a Hoffman úr által kért dolgok beszerzése és a levelet készhezvitele óta eltelt néhány hónap. Steve. Először tanástalan voltam, de hirtelen arra gondoltam, hogy felveszem a kapcsolatot Horvátnéval, a budai emeleti szomszédunkkal. Perhaps no one factor has been of greater importance in the forward march of American progress than Pennsylvania Steel. Ő több családi fényképet is tudott nekem adni, amelyeken te, én és Zsófia az édesanyjával az esküvőnk napján tisztán láthatóak vagyunk. Steve. Szegény drága ennyi éven át halottnak hitt bennünket, így emlékül a kandallóján tartotta őket. Steel for great buildings. Steel for bridges. Steel for motor cars. Zsófia mindössze 9 éves lehetett akkor, de az arca és az arc kifejezése összetéveszthetetlen. Steel for trains and for rails. Egy kivételével az összeset mellékeltem. Steel for planes. Ha esetleg ez a levél nem jutna el hozzád. A keblemen fogom tartani, családfánkat a szívemhez szorítva. Steel for the guns of war and the machinery of peace. László, ez azt jelenti, hogy hamarosan újra találkozhatunk? Steel. Örökké a tiéd, Erzsébet.